hogy néha olyan ütései vannak, a sebessége, és hát egy picivel azért Paul Williams gyorsabb, de igen, picivel. Nem csak ez a különbség a két bunyós között, de nagyon hasonló egyébként, ugyanilyen polipszerű, hosszú karok, és olyan furcsa mozgás. Én beírnám a harmadik menetet is Zsoltnak. Bátran. Az jó. Ez gyönyörű volt. Na, ez az, amire kíváncsi mindenki. Ezek a ritmusváltások, ezek a sorozatok. Úgy van. És ezt bizony nagyon sokszor fékezték Zsoltnál. Tehát amikor már megvolt a mérkőzés, kézben volt, akkor fogták, hogy nem kell csak a bal kéz, nem kellenek a sorozatok, nem kell oda menni. Hát ezt megszokhattuk már arra felé, ugyebár hát hány olyan világbajnok nőtt ott ki, aki hasonló harcmodorral nyerte a mérkőzéseit. Ez is gyönyörű volt, mintha meg is lenne csípve, megvan bizony. Meg. Neki esett a kötélnek. Onyango. Most kéne ragadni rá, és jó néhányszor megsorozni, hiszen van még bőven a menetből. Szép volt a leforgás is. Nagyon jól bunyozik ebben a menetben. Ez eddig a legjobb menete Zsoltnak. Úgy van. A hátsó kéz is szépen villant. A bal egyenes már belőtte szerencsére Zsolt, most már jöhet a többi. Szépen védekezett a magyar. Ez is jó. Üski. Hát mi is ezt szeretnénk látni. Ugye 3 meccs biztos Amerikában, és utána lehet még 2 a szerződés alapján, és az a 2 nagy valószínűséggel már valamilyen címmérkőzés lesz jövőre. Ugye a stúdióban már próbáltuk kibontani, hogy vajon Ludi Bella milyen elképzelésekkel kötött szerződést Zsolttal, és én ebben biztos vagyok, hogy bármennyire is rendes ember, azért egy komoly üzletemberrel állunk szemben, akinek megvan már a terve, hogy hogyan fog majd pénzt kivenni ebből a közös együttműködésből. Jaj, de szép volt közben, testen kezdett Zsolt, és fejen fejezte be. Én azt gondolom, hogy megnyugodott. Meccskondiban akkor szokott elfogni, hogyha agyilag szétesett, és ez néha előfordult, akár még kisebb mérkőzéseken is, ugye Nalongo Perez ellen itt egy VB Intercontin, vagy aztán Garay ellen, vagy Madison ellen egyszer-kétszer észrevehettük a bunyójában, hogy voltak holdpontok. Hát itt nem tudom elképzelni ezen a mérkőzésen, hogy a 8 menetben, hogy a 8 menet után ne tudna még egy pár menetet esetleg iskolázni Karcsibával. Ez is megvan, és még mosolyoghat is Zsolt a végén. Igen, a 4. menet volt nagyon szikrázóan jó, az 5. még szintén, most a 6-ban talán előgyűjt Zsolti. Van még 2. Feleslegesen kockáztatni nem kell. Ugye Atlantic City-ben vagyunk, de azt mondta, hogy ő nem tett volna föl egyetlen dollárt sem a saját győzelmére sem. Hozni kell a meccset, ez a legfontosabb. Volt egy-két sérülés, ami miatt kihagyott 3-4-5 hónapot, de ez még egész más volt, mint 36 évesen. Ennyi világbajnoki mérkőzés után kihagyni egy teljes évet, ráadásul bizonytalanul. Azzal a tudattal, vagy azzal a nem tudattal, hogy lesz-e még egyáltalán promóter, lesz-e még egyáltalán mérkőzés. Hát Onyango Zsolt oldalvizén szépen azért ott evezget, de nem tud menetet nyerni, tehát az utolsóban csak arra kell ügyelni, hogy nehogy valamelyik kószaütés eltalálja a mi fiunkat. És megértük az utolsó menetet. Nagyon szép, sima volt, csak megint az az utolsó együttés. De jöjjön ide vissza a másik, a nem ütőkéz, verjél bele durvábban. Amikor szépen ráütöd azt a 3-at, és érzed már, hogy ott van, akkor húzd meg azt a 2-t. Van még egy szűk perc. Lássunk még egy kis magyaros virtust a végén. 2-3 akció. Úgy van. Kell azért beleesni az ütésbe, csak ott maradni rajta. Vagy ha nem, akkor 80-72. Szinte biztos. Az gyönyörű. Maradt még ereje Zsoltnak a végére is. Ez is szép volt. 2 test és aztán 2 fejütés.
És az utolsó másodpercek. Az is a miénk volt. Na hát, kérem szépen, ez az amerikai debüt. Győzelem. Ez egészen biztos. És egy masszív, strapabíró ellenféllel szemben. Voltak nagyon szép támadásai, amik nekem tetszettek. De én azt gondolom, hogy a valós tudásának mondjuk 50%-át nyújtotta durván. És mondom, azt is tegyük hozzá, hogy és ezzel valószínűleg Ludi Bella és akár az HBO szakember is tisztában kell, hogy legyenek, hogy hát egy éve nem volt szorítóban, egy éve egy lebegő állapotban volt az ökölvívás és a civil élet között. Mr. Antonacci. Judge Ron McNair scores about 79-73. Ki adott egy menetet? 6 pont különbség. Ez az, ez. Ketten adták 80-72-re, jó? Normális. Nem vitt el menetet. Ludi Bella ott áll mögötte, és mosolyog, tehát nagy baj nem lehet. Jól van, hát meg fog térülni a befektetése, azt hiszem. Kedves nézők, tehát Erdélyi Zsolt újbóli amerikai mérkőzése sikerrel zárult, megvan a győzelem pontozásos, egyhangú 3-0-val, és ez a 32. profi győzelme volt Zsoltnak.